Köszöntöm a Költség Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelekció műsorunkkal, amelyen megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményeivel foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Szoros meccsen kaptak ki a Szolnoktól hazai pályán a Kékcápák. Már a jövő évi olimpiai kvalifikációs versenyekre készül Kovács Vihád. 27 klub közel 100 súlyemelője indult a nyíregyházi utánpótlás OB-n. A jövőt építik a Nyíregyházi Sportcentrum úszas fiú kézilabda csapatánál. Szerdán játszott a első hazai bajnoki meccsét a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks. A Kékcápák a szolnoki olajbányát szogatták. A hazaiak két vereséggel, a vendégek két győzelemmel indították a szezont, és a szerdai meccset is a Szolnok kezdte jobban. Az első negyed végére 7 pontos előny szereztek a 3 pontosokra építő tiszapartiak. A második negyedben is hasonló mederben folyt a játék egészen az utolsó percekig. Akkor egy 11-0-ás rohamot produkáltak a cápák, és csak azért 3 pontos előnnyel vonultak le a nagy szünetre, mert Dolecsáj ritkán látható kosarát némi videózás után visszavonták a játékvezetők. Fordulás után fejfej mellett haladtak a felek, olyannyira, hogy a záró 10 perc 59-59-es állásnál kezdődött. Az utolsó percig nyílt volt a mérkőzés, a hajrá azonban a rutinosabb szolnokiaknak sikerült jobban, így a Nyíregyháza a szoros meccsen is, de elszenvedte a harmadik vereségét a szezonban. Nagyon jó energiával kezdtünk, azt gondolom, hogy ami nagyon fontos volt, hogy megmutassuk mindenkinek, hogy megérkezünk a bajnokságba, szóval az első két meccsen nem sikerült, most úgy gondolom, hogy abszolút sikerült. Sajnos pár olyan buta hibát elkövettünk faultokkal, nagyon sokszor odállítottuk feleslegesen a Szolnokot a büntetővonalra, amivel ők éltek, hiszen 29 büntetőből 24-et bedobtak, de még egyszer mondom, ez a mi hibánk volt, hogy nagyon sokszor feleslegesen odállítottuk őket, illetve nagyon nehéz dobásokat kellett a végjátékban bedobniuk, hogy megnyerjék ezt a meccset, tehát elismerésem mindkét csapatnak, mert szerintem egy nagyon jó mérkőzés volt. Még nem tartunk jelenleg ott, hogy egy bajnoki címre törő Szolnokot nem tökéletes játékkal meg tudjunk verni. Mint a vendégek edzője elmondta, a mérkőzés előtt is tudta, hogy nem lesz könnyű dolguk Nyíregyházán. It was tough game. Nagyon nehéz mérkőzés volt, ilyenre is számítottunk. Miután a Nyíregyháza elveszítette az első két mérkőzését, biztosak voltunk benne, hogy a hazaiak motiváltan és fizikálisan fognak játszani. Megérdemlik a gratulációt. Ami minket illet, két győzelem után érkeztünk. Nem volt igaza annak, aki esetleg azt hitte, hogy ez egy könnyű győzelem lesz. Nem játszottunk tökéletesen, de ez egy nagyon értékes győzelem idegenben. Legközelebb jobb energiával kell játszanunk, és védekezésben jobban kell teljesítenünk. A meccsen 16 pontot szerző Williams szerint előreléptek az előző két mérkőzésen mutatott teljesítményükhöz képest. Fiatal csapat vagyunk, ezért néhány dologban változtatnunk kellett az eddigi elképzeléseinken. Ez több esetben jól működött a mérkőzésen, de főleg a végjátékban hibákat követtünk el. Jó irányba tartunk, de ezeken még dolgoznunk kell. A forduló további eredményei a következők: Kecskemét Deac 87-69, Oroszlány Budapesti Honvéd 62-68, Zalaegerszeg Albafehérvár 70-76 és Kaposvár Atomerőműese 87-85. A Kékcápák szombaton Szombathelyen lépnek pályára. Már a jövő évi olimpiai kvalifikációs versenyekre készül Kovács Vihád, az NVSC Big Boxing Európa-bajnoki bronzérmes ökölvívója. Nagy Lajos tanítványa novemberben egy szlovéniai versenyen, decemberben pedig az országos felnőtt bajnokságon lép szorítóba. Néhány hét, sőt hónap eltelt már az Európa-bajnokság óta, de azóta nem volt versenyed, úgyhogy lehet azt mondani, hogy a legutóbbi versenyedről beszélünk. Most már volt idő lerepedni az érzelmeknek, gondolatoknak. Hogyan élted meg ezt az evét, amelynek a végén bronzérmet akasztottak a nyakadba? Nagyon örültem neki, hogy ez az Európa-bajnokság így sikerült, hogy éremmel térhettem haza, hisz Magyarországnak ez nagyon sokat jelentett. Egy pár éve nem volt ilyen a magyar ökölvívásnak. Sajnos igen, azóta nem tudtam utazni versenyre, hiszen nem is volt, vagy éppen a PED1-es minősülésemre készültem, és sikerült is. Most fogok utazni majd egy Szlovéniába egy erős nemzetközi tornára, amit bízom benne, hogy szintén éremmel vagy legfelső fokon tudok állni majd.
Beszéljünk még egy picit az ebéről. Korábban is szó volt már arról, hogy benne van egy világversenyen szerzett érem. Vertél már meg korábban, korábbi Európa-bajnok volt, világversenyen érve szerző versenyző. Mi kellett ahhoz, hogy most ezen az ebén áttörjön a gát? Én úgy gondolom, hogy mentálisan is nagyon ott kellett lenni ehhez, hogy éremmel tudjak hazajönni. Én úgy gondolom, hogy maximálisan felkészültem, és nagyon örülök neki, hogy így sikerült. Én úgy gondolom, hogy nyilván ilyen versenyen a szerencse is kell a sorsolásban, de összesítésben én úgy gondolom, hogy ez megfelelő eredmény, hiszen egy olyan helyi sráctól, örmény sráctól tudtam jó meccset vívni, aki háromszoros Európa-bajnok, olimpiát megjárt, a VB második helyezett, tehát nagyon sok eredménnyel büszkékedhet ez a srác. Egy jó meccset tudtam vele vívni, és bízom benne, hogy még majd tovább tudok ezen is lépni. Mekkora önbizalmat ad ez az eredmény a folytatásra, hiszen nagyon mozgalmas év előtt, az 2023 már olimpiai kvalifikációs év lesz. Bal szerencsés körülmények között csúsztál le a tokiói olimpiáról, gondolom Párizsban mindenképp szeretnél ott lenni. Ez számomra egy nagyon jó pozitív élmény, és nagy löketet ad ez számomra, hogy ez az Európa-bajnokság így sikerült, és bízom benne, hogy igen, a 23-as ugye az már a kvalifikáció éve. Hát nagyon reménykedem, és nagyon bízom benne, hogy ott tudok lenni, kvótát tudok szerezni, lesz európai játékok, világkvalifikáció, ezeken lehet majd kvótát szerezni, és hát bízom a legjobbakban, és nyilván ugye sajnos a Tokió lecsúsztam, de nem az én hibámból, de bízom benne, hogy már Párizsból tudok lenni. Tekintsünk már vissza az eltelt 9 hónapra, mennyire volt mozgalmas számotokra? Lényegében sűrű programunk volt, sok versenyen vettünk részt, illetve hát az év eleje az nehézkesen indult, mivel 3 felnőtt versenyzőnk edzőtáborba covidos lett, így a Bocskai kimaradt legfőképp sajnálatos módon a Kovács Ricsi számára. Aztán rehabilitáció, és majd úgy elkezdődött számukra is a munka, elsőéves felnőttekre is. Utánpótlás Magyar Kupánról hoztunk érmet, illetve az ifikkel az énekes emlékversenyt 2 ifivel indultunk, megnyerte. Európa-bajnokságra kijutott Kis Sándor, Petri Mámilán, ott nem volt szerencsénk a sorsolással, de dolgoztunk tovább. Aztán Bornemisza emlékversenyt a Milán szintén megnyerte, 4 mérkőzést nyert a Petri Mámilán, Kis Sanyi ezüstérmes lett. Azután U22-es válogatott mérkőzésen vett részt a Petrimán, Patrik, Beri, Kevin Romániába. Kevin nyert, vagy Patrik nyert, Kevin kikapott, de lényegében jól boxoltak. Illetve kisebb tornákon vettünk részt. Azután az IFI OB szeptemberben megvolt, ott Kis Sanyi meg a Petrimán Milán szintén megnyerte. A Milán volt még közben Romániában tornán, ahol ezüstérmes lett, most Brandenburgban 5. helyezést ért el, nem volt túl szerencsés az első mérkőzése, de készül a novemberi világbajnokságra Spanyolországba, Murcia város ad otthont neki, illetve novemberben lesz még az utánpótlás, serdülő junior magyar bajnokság, december 7-én kezdődik a felnőtt OB. Kovács Ricsi, Beri Kevin jövő héten utazik edzőtáborba, felnőtt edzőtáborba, aztán utaznak valószínűleg nemzetközi tornára, úgyhogy van feladat bőven. Kovács Rihád, Európa-bajnoki bronzérme, egy kiemelkedő szereplés volt, nem csak a klub szempontjában, a magyar kövés szempontjából is rég volt ilyen eredmény. 2024-ben olimpia, gondolom, számotokra most már abszolút ezen a fókuszban. Korábban beszélgetünk, mondtad, hogy Ricsiben sok minden megvan ahhoz, hogy a legjobbak közé is odaérjen. Most lépett egy szintet? Mindenképpen. Hát már ezen az Európa-bajnokságon azért az eddigi eredményei alapján kiemelt versenyzők közé, tehát a legjobb 8 kiemelt benne volt. 5. számú kiemelt, ha jól emlékszem. De nem volt könnyű így sem ez a menetelés. 2 nehéz mérkőzése volt. Főleg az éremért, az nagyon nagy harc volt,
illetve hát a négy között ugye a Bacskovtól kapott ki a helyi sztártól, ő háromszoros Európa-bajnok, de már boxoltak 18-ban az Európa-bajnokságon, akkor pont éremért, akkor a Richie-re rá is számoltak, most viszont egy nagyon-nagyon szoros mérkőzés boxolt vele, tehát nagyot fejlődött, hatalmasot fejlődött. Így bízunk abban, hogy jövőre lesz egy kis szerencsénk is, nem lesz betegség, minden elkerüli a Richie-t, és az Európa játékok lesz a kvalifikáció, az egyetlen európai kvalifikáció, és reméljük, hogy oda kijut, meg az olimpiára is kijut. Az elmúlt években ugye az amatőrökről vívásról sok mindent el lehetett mondani, csak aztán, hogy kristálytiszták voltak a viszonyok. Ugye a Bunyó egy olyan sportág, a sportdiplomáciának is van szerepe. A mostani helyzetről mit lehet tudni? Jelen pillanatban megindult egy tisztulás az IBA, volt a IBA bírói részén, tehát például a felnőtt Európa-bajnokságon nagyon korrekt pontozások voltak. De én most voltam egy hónapja augusztusban a Serdülő Európa-bajnokságon, ahol már visszatért egy régi beidegződés a bíróknál, nagyon csúnyán nyúltak bele a mérkőzésekbe, ami értetetlen számomra. Úgyhogy nem tudom, hogy most mi fog történni. Egy biztos, az IBA-tól elvette a Nemzetközi Olimpiai Bizottság ennek az olimpiának a rendezését is, tehát a 24-est sem az IBA fogja rendezni. Két érmet szereztek az NVSC súlyemelői a Nyíregyházán megrendezett serdülő és ifjúsági országos bajnokságon. Füzesi Anna aranyérmet szerzett, Mikovics Ábel pedig a dobogó harmadik fokára állhatott fel. Az NVSC egyik tradicionális sportága a súlyemelés, körülbelül 10 éve rendezett az NVSC országos súlyemelő versenyt. Hogy jött ez a mostani lehetőség? Valóban nagyon régen volt az, amikor ilyen rangos eseményt rendeztünk. Magyar bajnokságot rendeztünk súlyemelésben Nyíregyházán. Hát ez abban az időszak volt, amikor még Feri Attiláék a világot jártak, meg Európát jártak, és hozták haza az érmeket. Azóta sok minden változott, sokkal most a hárbert a sportág sorsa, elsősorban a Tiszavasvári úti súlyemelőterem megszűnése következtében. Így aztán évekig nem tudtunk versenyt vállalni, hiába működött, hiába élt a szakosztályunk. Ennek az atlétikai centrumnak az átadása, ez egy nagy fellélegzést jelentett a mi sportágunknak is, bár az eredeti tervekben nem szerepelt az, hogy súlyemelés is legyen ebbe a komplex csarnokba, de hála a város vezetőjének, hála a sportétesítményt üzemeltető Kft. Vezetőjének helyet szorítottak a súlyemelésnek. Így aztán Attiláék újra munkához láttak, ki már harmadik alkalommal kezdték megteremteni a súlyemelésnek a feltételeit, és ebben a csodálatos teremben helyet kapott még az is, hogy versenyt tudjunk rendezni. Elmondhatom, hogy a vendégeink azok ámulnak, bámulnak, amikor Nyíregyházára látogatnak, mert emlékeznek a régi versenyeinkre, meg látják a mostanit is, és érzékelik a különbséget, tehát mi nagyon örülünk ennek az atlétikai centrum megépítésének. Magáról a sportágról azt kell tudni, hogy él és virul Nyíregyházán, bár Attila agilitása kellett ahhoz, hogy ismét meginduljon itt az élet. Nem könnyű ehhez a sportághoz követőket találni, bár azt szeretném elmondani mindenkinek, aki foglalkozik sporttal, hogy minden sportágnak az alapfeltétele az erő, a fizikai erő. Azt pedig többek között a súlyemeléssel lehet elsajátítani. Nem azt akarom mondani, hogy mindenki súlyemelő legyen, csak azt, hogy tanulja meg a súlyemelés technikájának a helyes végrehajtását. Mert aki technikailag jól csinálja a súlyzós edzéseket, az, annak fejlődik az ereje, aki meg rosszul, az annak nem, vagy megsérül rosszabbik esetben. Na most ezzel a szemlélettel közelítjük mi is, közelítünk az iskolák felé, és megtaláljuk azokat a gyerekeket, akik szeretnek versenyezni, szeretnek erősödni, szeretnének a súlyemelésben eredményeket elérni. A Súlyemelő Szövetség is látja, hogy itt újra megindult a sportág élete, és nagyon jó kapcsolatunk van a Súlyemelő Szövetséggel. Ennek köszönhető, hogy ma már ismét egy országos bajnokságot rendezhetünk, és remélem, hogy mindenkinek a megelégedésére. Terveink is vannak a jövőt illetően is, hát meglátjuk, hogy most hogy vizsgázunk, hogy sikerül ez a verseny. Az eddigi 2 órás tapasztalatunk lement az ugye az első verseny. Pozitívak, megvan hozzá a csapatunk, akik értik a technikát, értik a sportágat, és rengeteget dolgoznak azért, hogy itt egy sikeres versenyt tudjunk rendezni. Köszönetemet szeretném kifejezni elsősorban a Magyar Súlyemelő Szövetségnek, hogy bíztak bennünk,
és meg is akarunk ennek felelni. Köszönetemet szeretném kifejezni Nyíregyháza megyei jogú város önkormányzat anyagi támogatásának, és hát én azt gondolom, hogy aki bejött ebbe a terembe, szétnézett, megnézte a versenyünket, az nyugodtan konstatálhatja, hogy legalábbis az eddigiek szerint rászolgáltunk erre a bizalomra. Hány egyesületből, hány versenyző nevezett erre az országos bajnokságra? Úgy tudom, hogy 27 klub van jelen, tehát ez egy nagyon magas szám, és közel 100 versenyző. Remélem, hogy meg tudunk felelni a követelményeknek. A nyíregyházi súlyemelés a 90-es években, illetve aranykorát, amikor a világolimpiai és Európa bajnoki érmeket szerezte, azóta hullámvölgyek és hullámhegyek követik egymást. Most hol tartunk? Szerintem a felmenő ágon. Szeretném azt hinni, hogy kezdünk talpra állni, és kezdünk jó útra térni. Mármint hazailag és nemzetközi szintvonalon is. Itt Nyíregyházán milyen körülmények között tudtok most dolgozni? Rendkívül megfelelő minden helység. Régebben közel nem voltunk ilyen, de most minden adott. Nagyon szép környezetben vagyunk, nagyon szép a technikai felszerelésség. Kiváló. Tehát az Atletika Centrum megad mindent, ami kell nekünk, tehát így fel tudunk készülni rendesen. A sportágak versenyeznek a gyerekekért, a súlyemelés egy nagyon munkás sportág, mennyire könnyű vagy mennyire nehéz utánpótlást találni? Úgy gondolom, hogy mindenki megtalálja az útját az élsporthoz, aki szeret. Erőltetni semmilyen sportágban nem lehet. Aki predesztinált arra, hogy megeresedjen, megtalálja az utat a terembe. És mivel minden sportág, nem csak a súlyemelés kimondottan, nagyon sok kitartás igényel, nagyon sok lemondás, nagyon sok nagyon kemény meló. Így úgy gondolom, hogy az a kevés réteg, ami megmarad az élsportra. De hát nem csak élsport van, mivel ez gyerekektől kezdve, 8 éves kortól kezdve már vannak versenyzőink, így és nagyon szép eredményekkel, így nem az az elsődleges cél, hogy olimpiai bajnokokat neveljünk, hanem az, hogy előkészítsük az életre a fiatalokat, tehát megerősítsük gerinc tornától kezdve a teljes mozgáskoordinációs, tehát nagyon, nagyon széles kell lenni. Én úgy gondolom, hogy egy más szemlélettel kell nekiállni ennek az élsportnak, és az az 1%, ami az élsportot kimondottan a piramis csúcsát képzi, az megtalálja az útját. A fiú U20-as másodosztályú bajnokság keleti csoportjában szerepel a Nyíregyházi Sportcentrum kézilabda csapata, a Bozsirád U20-as által irányított együttes célja a bennmaradás kiharcolása. Másfél év ezelőtt kezdtünk együtt dolgozni a srácokkal, amikor megszűnt a felnőtt kézilabda Nyíregyházán, és akkor sportcentrumnak az a új cél, hogy legyünk egy utánpótlás nevelőiskola. Az most a legmagas korosztály, amit mi indulunk, az U20, de a srácok sokkal fiatalabb, tehát serdülő osztályt, azt jelenti, hogy 17 évesek, és akkor úgy döntöttünk, hogy elindítjunk őket egy magas korosztályba, hogy jobban tudnak fejlődni. Milyen bajnokságban szerepeltek, és milyen ellenfelekkel szemben léptek pályán? Ugye, hogy ez kelet másodosztály, nekünk, mint a legfiatalabb csoport biztos, hogy erős lesz a bajnokság, de nekünk az a cél, hogy bemaradás első évben, mint újonc, és hogy a fiúk sokkal fejlődjenek. Az elmúlt másfél évben mennyit fejlődtek a srácok? Nagyon sokat fejlődtek, tavaly játszottunk a serdülő másodosztály, másodikán végeztünk, előttünk csak a Gödölő volt, akinél volt 6-7 olyan srác, aki idősebb nálunk, és megelőztek minket. De nagyon elégedett vagyok a munkával, amit végzünk együtt, és tehát látszik a fejlődés, meg sok olyan srác van, aki komoly játékos lehet itt. Minden csapat sportágban a felnőtt együttes a piramis csúcsa, mennyire nehéz motiválni a srácokat, így, hogy nincs olyan együttes a városban, amely példa lehetne számukra. Nyilván nem könnyű, nekem, mint edző, az egy még nagyobb kihívás, hogy nincs felnőtt kézilabda, hogy a srácok motiválni ugyanúgy a szülőkkel is, hogy lássanak benne, meg a munkába, hogy érdemes itt maradni, és hogy belőlük lehet játékos, és akkor utána majd
majd a sportcentrum eldönti, hogy szeretné felnőtt kézilabdát, vagy nem. Milyen körülmények között heti hány edzésre tudtok dolgozni? Minden nap edzünk, tehát heti 6 edzés. Mikor játszunk pénteken a bajnoki meccset, akkor nyilván szombaton is van edzés, úgyhogy próbálunk olyan körülményeket, meg olyan dolgokat tanítani, hogy tehát mint a profi körülmények, mint a felnőtt kézilabdások, hogy tudjanak, hogy mi ez a napi edzés, és hogy hogy kell készülni egy mérkőzésre, meg stb. A 18 éves kor általában minden sportágban vízválasztó, érettségi után döntik el a gyerekek, nagyon sokan, hogy a sport felé mozdulnak, vagy pedig inkább a tanulás felől. A tanulás és az élsport nem minden esetben megy együtt, hogy látod, mennyien maradhatnak meg ezek közül a srácok közül a sportág mellett. Nyilván, tehát sok dologtól függ, azt, amit mondtam, hogy itt lesz a jövőben felnőtt kézilabda, a másik meg nyilván, tehát a U20-ad, az van egy határ, meddig lehet játszani, és már amikor már megüregszenek, akkor muszáj, ha nem lesz itt olyan jövő nekik, akkor muszáj tovább lépni. Ezek a srácok jelentik most a plafont, hogy látod egyébként a városban, az általános iskolákban mennyire népszerű a kézzelda, mennyire tudatos és mennyire jó a bázis feltöltése. Kézilabda ugye nagyon népszerű sport, nem csak Nyíregyházán, hanem Magyarországon, de Nyíregyházán főleg, mert aki benne van a sportban, tehát ismeri nyíregyházi kézilabda múltja, úgyhogy mindig vannak fiatalok, mindig vannak tehetséges, tehát rajtunk múlik a munkával, meg az egyesület, hogy mennyire tudunk visszatartani, hogy ne menjenek tovább. Egy picit előre tekintünk, ugye a te neved összefonódik a nyíregyházi kézlabdával, néhány évvel előre tekintünk. Milyen csapatot szeretnél egyáltalán, milyen kézlabda szeretnéd látni Nyíregyházán? Nyilván szeretném, hogy tehát visszatérjen erre az útra a nyíregyházi kézlabda, ahol volt, én is voltam valamikor ennek a része, visszagondolkozni jó mindig. Próbálok én, tehát amit rajta múlik, tehát minden meg fogok tenni a szorgalommal, meg a munkámmal, meg a fiúk is biztos minden meg fognak tenni, hogy ők is tegyenek valamit olyan, hogy olyan jelet adjunk a sportcentrumnak, hogy igenis az a város megérdemeli a felnőtt kézilabdát. Ennyi fért a mai sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.